Önök a KPTV rádiót hallgatják. Híreink következnek. Katalin Drula szerint rémisztő az Alkotmánybíróság döntése. Az USZRÖ elnöke, Katalin Drula rémisztőnek nevezte az Alkotmánybíróság döntését, hogy a képviselők és szenátorok külön nyugdíjának eltörlése csak a jövőre vonatkozhat. A politikus arra reagált a Facebook oldalán, hogy az Alkotmánybíróság megállapította, a juttatás visszamenőleges eltörlése sértené a jogbiztonság és a szerzett jogok védelmének alkotmányos elvét, tehát továbbra is jogosultak a külön nyugdíjra azok a törvényhozók, akik a törvény hatályba lépése előtt legalább egy teljes mandátumon keresztül voltak képviselők vagy szenátorok. Bejegyzésében az USZRÖ elnöke úgy vélekedett, a jogbiztonság elvét ez esetben úgy kell értelmezni, hogy az egyszer megítélt privilégium életossziglan megmarad. Szerinte ez az alkotmánybírósági döntés zöld utat ad más, szintén közpénzből fizetett kiváltságoknak is. Drula felhívta a figyelmet arra, hogy az Alkotmánybíróság azt már nem tekintette a jogbiztonság megsértésének, amikor a kormány parlament előtti felelősségvállalással elfogadtatta az adóemelési törvényt. Ezek szerint az rendben van, hogy a következő hónaptól azonnali hatállyal mindannyian megnövelt adót fizessünk, megsértve a jelenlegi adószabályozásokat. Éppen azok az intézmények vezetnek be igazságtalanságokat, amelyek az alkotmányos jogokat és köztársaságunk alapját hivatottak megvédeni, írta az USZRÖ elnöke. Csütörtökön indul a Returro díjas rendszer. November 30-a a romániai Returro garancia rendszer hivatalos kezdési időpontja. Elméletileg a lakosságnak holnaptól minden egyes Returro logóval ellátott italcsomagért 50 banit kell fizetniük pluszban, majd az újrahasznosítási rendszerben visszakapják ezt az összeget. Táncos Barna szenátor azt nyilatkozta, hogy a kisboltok erre még nincsenek felkészülve. A lakosság, ha ilyen logóval ellátott palackos italokat vásárol, keresse a nagy bevásárlóközpontokban az automatákat, mivel egyelőre csak itt lehet beváltani a palackokat. Lesz ugyanakkor egy átmeneti időszak is, amikor a logó nélküli és a logóval ellátott palackok párhuzamosan forgalomba lesznek, ennek határidejét június végére tették, de lehet meghosszabbítják. Az államfő kihirdette az új nyugdíjtörvényt. A jogszabály szerint 2024. január 1-től 13,8%-kal 1785 lejről 2032 lejre nő a nyugdíjpont értéke. 2024. szeptember 1-től pedig ismét nőni fognak a nyugdíjak az új képlet szerinti újraszámolás nyomán. A törvény azt is előírja, hogy a nyugdíjjogosultságot legalább 15 év járulékfizetés után lehet megszerezni, de ebbe az időszakban nem számítják bele a nem járulékfizetéses időszakokat, egyetemi tanulmányok, katonai szolgálat, betegszabadság, munkanélküliség, kitoloncolás, börtön vagy politikai fogvatartás ideje. Ugyanakkor a nők nyugdíjkorhatára 2035-ig fokozatosan eléri a férfiakét, és 65 év lesz. A jogszabály leszögezi, hogy a különleges munkakörülményeknek megfelelő nyugdíjra jogosultak a széntüzelésű erőművek villamosenergia termelő egységeiben, illetve a villamosenergia termelési folyamatban vagy a szénbányászatban közvetlenül résztvevő dolgozók. A törvény azt is előírja, hogy a külföldön élő román állampolgárságú nyugdíjasoknak életben léti igazolást kell aláírniuk az illető ország hatóságai előtt. Megszavazták Florin Kicu mentelmi jogának megvonását. A szenátus plénuma szerdán jóváhagyta a Florin Kicu volt kormányfő elleni büntetőeljárás elindításának jóváhagyására vonatkozó ügyészségi igénylést. A jelenleg szenátori tisztséget betöltő Kicu ellen hivatali visszaélés gyanújával vizsgálódna a korrupció ellenes ügyészség a koronavírus vakcinák beszerzésével kapcsolatos ügyben. A titkos szavazáson 90 igen és 2 nem voksot regisztráltak. Florin Kicu a plénum előtt kijelentette, hogy miniszterelnöki hatáskörét a román törvényeknek megfelelően gyakorolta. A DENE a csütörtökön közölte, kéri az elnöki hivatal és a szenátus jóváhagyását ahhoz, hogy büntetőeljárást indíthasson 3 hivatali visszaéléssel gyanúsított személy ellen a koronavírus elleni oltóanyagok beszerzésével kapcsolatos ügyben. A gyanúsítottak Florin Kicu volt kormányfő, illetve Vlad Voiculescu és Ioana Mihaila volt egészségügyi miniszterek.